got summer on my mind. Nowhere else, no one take me downtown. Up to you. People show me love, but I can't take it. What I said was true, real pain can't fake it. Still they wanna be with me, still they wanna live with me, still they wanna feel like me. Na így vagyunk, amúgy nem. Kiugrok az ablakon, de az ablakon. 10 másodpercig nem sebződsz. Tudom. Jobb, arra ott van, nem? Vagy jobbra annak a izének a tetején? Na, a lófasznak a tetején. Das ist erre van sok. Das ist álló. Nem nagyon ismerem. Das ist álló kuki. Látod, itt van egy. Nagyjából már ismerem a mappot. Ott is van egy. Amúgy. Tudom, mi az az AIR. Na? Az, hogy kézzel ölöd meg. Kézzel ölöd meg. Időbe észre. Mi eddig nem tudtál? Nem. Annyira nem vagyok jó angolban. Én se onnan tudtam, hogy megöltem kézzel egy embert és kiírta, hogy a ír. Szóval ez az. Közben majd sütit eszek azt azért. Vagy a kulcsba. Nem, nyugodtan én itt vagyok. Repülőszárnyallat tesz. Másik. Tudom, de ott is van fent amúgy. Na bazd meg, mi ugrottam ki? Das ist földön. Au! Muti berakott. Na. Das ist Muti. Vetted ki vele? Tedd ki! Kicsoda írt nekem Skype-on. De ez Skype-on. Fox. Mi? Nem tudom, hogy ide hogy kell felmenni. Ó, bakker, de én tudtam. Ez a tré, amúgy ott. Ha jól tudom. Na bassz meg, nem jól tudom. Ott van még egy emelet. Előbb ott egy gyerek. Ott. Finom ez a süti. Egészségedre. Kötti. Ez is zabál. Nem lehet tőle. De látom. De ez is lehet tőle. Akkor most jó napot kívánok, igen, egy pizzát szeretnék rendelni. Ákszó kolbásszal. Kolbásszal, oké. Ott van csesz, menj arra. Tényleg, hátul van csesz, de elő nincs. Rossz az, aki rosszra gondol, de fiak. Na jó van, Kingo. Kaptál cipőt, cipellőt. Én meg nem. Das ist nézők, ki láttátok, kommunikálnak a babájáról. Nem? Nem. Das ist nem. Érte. És kenyeret tud vágni. Cside józok, anya! Na, érte. Ott a chest. És Diamond. Ha tudnád, hol van a spawn. Tudom, hol van a spawn. Na, akkor menj a spawnra. Spawn, de. Bakker. Úgy láttam, volt ott egy név. Megjegyzett. Ez is megjegyzett. Azt hittem a fekete búrra, hogy van ott. Igen, ilyen fárasztó. Vagyok, tudom. Nem.
De ott van egy gyerek, úgyhogy menj. Das is futás. Mondd, hogy van benne kard. Van Hát benne? legalább van, jobb, mint a semmi. This is Azt scared. Csak Azt ő már neki... kifosztottad, amiatt. No, azt már kifosztottad, Ezt. vagy 3-szor megnézted. Kelyek. Mhm. Várjunk, pontosan várjunk mindjárt. Ott van. Jupp. Mennyi ott föl? A kupola fele, vagy micsoda? Nem föl. Hát, de onnan le tudtam volna ugrani, azt a mondod, gyerek, akkor ráugrasz. Azt csókolom. De nem is ott van a crafting table, vagy de? Hát, ha leugrasz, akkor ott van, nem? De itt is ugyanúgy oda jutok el. Jó, bocs. Nem baj, csak könnyebb volt. De ez is könnyebb. Vagy ő most körbe mentem. Csak Deszíz nem látni sem. Csak most Desist... Mondtam, hogy mennyi ott föl. Én szoktam. Mindegy, Desist Mennyi föl? Ott. Azt hiszem, hogy a másik oldalt? Itt. Nem tudom. Mindegy az, hogy hol mész fel amúgy. Csak annyi gongok. Nem, mert ott hogy jumpoz. Na bazd meg, várjunk. Nem tudtad felvenni. Aj, másik oldalt másztam fel múltkor. Másik oldalon akkor. De ezen fel se lehet. De. Jaj, ezen a felén nem, de a másikban igen. Na bazd meg. De hova mész? Miért nem akkor a híd felé mész, és akkor ott mész? Hogy erre mész? Jó, nekem mindegy. Úgy mindegy. Csak addig ne kerelják meg a számát. Mert hogyha meg akarják tosni, az nem jó dolog. Jaj. Itt nem tudsz. Tudom. Akkor minek jumpolsz? És minek próbálsz? Jó, mindegy, hagyjuk. Jó, mindegy, hagyjuk. Jó, mindegy. Hagyjuk. Nem értem, hogy minek mész vissza, vagy minek mész oda, hogyha úgyis tudod, hogy nem tudsz felmenni. De itt fel lehet. Itt. Tényleg. Jó, én nem itt szoktam. Csak pontosan nem tudtam, hogy... Leföged. Mondd ki nyitott szájjal a P betűt. És ott van középen. Yes, erről van szó. És még van egy... Cső. Hallod? Kacsa, izéltem. Legyél úgy, hogy be a inventory-ba legyél. Mi? Menj rá az egérrel a gyémánt kardra. Igen? Egérrel a gyémánt kardra. És nyomd meg az egyest. Ja, hogy így mondod? Ez is merre is kell menni? Nem tudom. De csak mész össze-vissza. Mert nem látok semmit, és azért mondom, hogy mész össze-vissza. De ezt sötétben én se látok. De azt hisz én sem, föl van húzva a redőny, és nem látok semmit. Ja, itt van a festő, igen. Festik a kornyát, meg a nappalit, és nem tudok kajázni. Igaz, hogy éhes se vagyok, de... Na, várj. Mindjárt, csak megcsinálom a csidejót. Ok. De ez így... Fogd csak, hogy gyorsan meghalsz. Mi? Ott is van egy, de azt már biztos kifosztották. De ezt kilopják a telefont.
megugrálsz? Nem tudom. Én se tudom. Ott fönt van, vagy ott, jó, akkor ott. Volt egy üres chest. Ott van a gyerek. Tudom. Diamond Sword. Ott van. Fakardot mutasd neki azt, hogyha ott vagy, akkor vedd. De a fakard ott van a gyémánkar mellett. Nem, de én nekem egy egyes nyomok is ki. Aj, bocsánat. Megy biztos craftolni. Azt mondja graftolni. Craftolni, de utána eszembe jutott. Na. Diamond Sword-el van egy fő gyerek. Akkor ma meg craftolni. De jobb armor. Nincs HP-le? Miért sebez? Hogy lehet annyi? Jó, de ez így jó. Bakker. Diamond Sword-el öltek magad. De nem az.